Még veled ment volna egyet a végére. Inkább nem. Ennek neki estek tegnap. Ott tudom, mert a vállom sem. Kimehetek? Kabátot vett föl, és 20 volt cipzet. Egy közvetlen szteroidinjekció. Hogy kapsz közvetlen szteroidinjekciót? Azt fogja csinálni, megfogod, akkor kell eljárni az orvosi tisztaság, az gyógyszergyári tisztaság. Hol van a kabátom? A szekrénynek a ajtajáról a földobba. Lehet, hogy a tapadásra engedtál, nem? Tudod, ahol letapad az izom. Valószínűleg az uradásban van, hogy be kell menni ezzel a olvasommal. Akkor javítál, hogy elég sokat már érzem. Ha nem kell, nem az olyan. Azt úgy pihentetni kell. Így nem. Egyik haverom is úszott, nála is a vállalat. 1 perc. Mondta a doktor, hogy hát ha nincs mostanában verseny, akkor lehet menni közvetlen ízületbe, és levisz a gyulladást. Ez a legjobb körülbelül. Hát az egész olyan hullámon volt, azt hogy egy kajakozmény helyzet volna rajta. Brutálisakat van. Hát gondolod, de tolja. De végülis. És azt mondja, Másolható vagy. így van, így van, így van, így van. És meg fog azért izmosodni. nem. Viszont mondom, gyógyszergyári tisztaságú, tehát nem ilyen innen-onnan beszerzett Hát az szarretek. reális. Így van. Így van. A szteroidod rengeteg sok minden árulnak. Persze. Sok betegségre. Sok különböző. 10 másodperc. Nem anabolikus. Elhúzzolj! Vége.